Nonius 1072-vel kérnék befordulni. Egy Nonius fajtájú lovat tetszenek látni, 2012-ben született, Ortobágyi Nonprofit Kft. A tenyésztője, a Nonius 10-es törzsnél az apja, ami a Debrecenváros délceg vonalára megy vissza egy B vonalú nén, az anyja pedig Délibáb Nonius Imágó, és hát a Délibábról annyit illik tudni, hogy egy angol-arab nén volt, amit a magyar tenyésztők a Noniusba se, és az egyéb fajtákba se méltóképpen használták, aztán ilyenkor kellett rájönni, mikor egy-egy anyai oldalon Délibáb ivadék feltűnt, hogy a fajta átlag feletti mozgást tudnak produkálni. Kérném, egy ügető mozgásba, ahogy szoktuk, mozdítsuk meg. És közben a diadal befordulhat, de úgy, hogy a középpont maradjon üresen. Tessenek megnézni azt az elasztikus, lendületes, aktív csánkból induló mozgást. Hát egy kis elfogultsággal mondom, hogy mozgás kultúrájába oda tudna érni a legmodernebb nyugati lovakhoz is. A fia